Köszöntöm nézőinket! Augusztus 20-án országszerte ünnepségekkel és egyházi rendezvényekkel emlékeztek államalapító Szent István királyra. Várpalotán két helyszínen, az Inotai Készenléti lakótelepen, valamint a központi ünnepség a Túrivár udvarán zajlott, ahol Campanári Talabér Márta polgármester mondott beszédet. A városvezető úgy fogalmazott, tartozunk Szent Istvánnak azzal, hogy büszke, öntudatos és bizakodó országot hagyunk örökül az utánunk jövő nemzedékekre. Augusztus 20-án délelőtt ünnepi szentmise keretében áldotta meg az új kenyeret Fodor Balázs plébános a Nagyboldogasszony római katolikus plébánia templomban. Szentbeszédében az érseki tanácsos államalapító Szent István király érdemeit méltatta. Úgy fogalmazott, a már Krisztus hívőként megkeresztelt gyermek István őszinte és mély vallásossággal fordult a feladat felé, amelyet apjától kapott. Átlátta azt, hogy az Istent megismerő, a Krisztussal barátságban lévő embereknek vannak örök céljai. Hangsúlyozta, Szent István olyan király volt, aki hosszú távra tervezett. Úgy gondolta, hogy a honfoglaláskor a Kárpát-medencébe megérkezett magyarságnak itt is kell maradnia, boldogulnia, nagyot alkotnia, és értelmes, Istennek tetsző életformát élve eljutni az üdvözültek boldogságára. A központi ünnepség délután a Túrivár udvarán folytatódott, ahol Campanári Talabér Márta polgármester mondott ünnepi beszédet. A városvezető úgy fogalmazott, ma 2019-ben egy független, szabad, demokratikus jogállamban élünk, és ezt javarészt azoknak az úgynevezett vereségeknek köszönhetjük, amelyek felett fájóan sokszor ült tort a panon keserűség. Hangsúlyozta, itt az ideje, hogy erre a teljesítményre legalább olyan büszkék legyünk, mint az egykori birodalmak örökösei a saját országukra. Kijelentette, a magyar nép, a magyar nemzet és a magyar állam több mint 1000 éve létezik, és ez párját ritkító eredmény. Több tucatszor álltunk már a nemzet halál küszöbén, de valami mindig visszarántott bennünket az életbe. Szenté avatott királyunk, István, olyan korban hozta létre Magyarországot, amelyben nem a könnyű út volt a helyes. Ő mégis vállalta, hogy szembe megy azokkal a hagyományokkal, amelyeknek kortársai törvényi erőt tulajdonítottak. Elég csak koppányra, illetve a szeniorátus és a levirátus István által tudatosan megszegett elvére gondolni. Államalapítónk azonban tudta, hogy Magyarország vagy nyugati típusú állam és keresztény ország lesz, vagy nem lesz. Államférfihoz méltó felismerés, szenthez méltó elkötelezettség volt ez. Kijelenthetjük át, hogy István nem volt pesszimista. Ő hitt a magyar jövőben, és kész volt áldozatot vállalni érte. Pedig minden oka meglett volna a behódolásra, a meghunyászkodásra. Ő azonban leszámolt a jövőt megbékjózó múlttal, kiépítette a világi és az egyházi társadalom intézményrendszerét, és ezzel hazát adott nekünk is. Követésre érdemes példa. Nekünk is el kell fogadnunk a múltunkat, meg kell békülnünk a történelmünkkel, és ki kell jelentenünk, hogy nem vagyunk vesztes nép, hangsúlyozta Várpalota polgármestere, aki úgy fogalmazott, tartozunk Szent Istvánnak azzal, hogy büszke, öntudatos és bizakodó országot hagyunk örökül az utánunk jövő nemzedékekre. Első királyunk intelmeit tulajdonképpen Magyarország első alkotmányának, erkölcsi alaptörvényének tekinthetjük, hiszen olyan igazságok foglaltatnak benne, mint a következő. Tartsd mindig eszedben, hogy minden ember azonos állapotban születik, és hogy semmi sem emel fel, csak is az alázat, semmi sem taszít le, csak is a gőg és a gyűlölség. De talán ezt a tanácsát is érdemes megfogadnunk, különösen ezekben a hetekben. Ha a bölcsekkel jársz, bölcs leszel, ha a bolondokkal forgolódsz, társul adod magad hozzájuk. Egy olyan férfi szavai ezek, akinek karizmája 1000 év távolságából is átsugárzik a végtelen időn, és akinek tettei az örökké valóságban visszhangoznak. Egy király, akinek egyetlen lépésével egy egész nép lépett át a saját árnyékán, és nemesült nemzetté néhány gyorsan lepergő évtized alatt. Egy államalapító, akinek tekintete messze túllátott saját korán, és már a mában is képes volt megfelelni a holnap kihívásainak. Egy hadvezér, aki utat tört a pogányság dzsungelében, és országának szent atyává vált. István király, a magyar nép Mózese. Politikai prófétaként választotta szét a keleti barbárság tengerét, és átvezette a magyarokat
a keresztény Európa ígéretének földjére. Példamutatása mindannyiunk közös öröksége. Annak ellenére az, hogy jól tudjuk, ahogyan minden igazi államférfi, ő is konfliktusok sorát vállalta fel, számtalan kemény kritikust, sőt áldáz ellenséget gyűjtve magának itthon és külföldön egyaránt. Hősiessége éppen abban rejlik, hogy mindezek ellenére is vállalta a sorsát, és megtette, amit megkövetelt a haza. Két lábbal a földön állt, tekintetét az égre vetette, és karjával mindig egy irányba mutatott, előre. Campanári Talabér Márta hangsúlyozta, a magyar nemzetnek 1000 éve nem kell, vagy legalábbis nem kellene bizonygatnia európaiságát és nyugati elkötelezettségét. Európa az otthonunk, a Kárpát-medence a hazánk, Magyarország pedig a házunk, amit megvédünk minden időben, minden áron, emelte ki Várpalota polgármestere. Hitvallásként írtuk bele alkotmányunkba e sort. Büszkék vagyunk arra, hogy Szent István királyunk 1000 évvel ezelőtt szilárd alapokra helyezte a magyar államot, és hazánkat a keresztény Európa részévé tette. Tegyük hát félre szokásos kis hitűségünket, dobjuk sútba messze földön híres pesszimizmusunkat, és jelentsük ki, képesek vagyunk új jövőt építeni. Bizonyítottuk nem egyszer, hogy meg tudjuk haladni önmagunkat, és ha nagy a baj, akkor sok kar mozdul egyszerre egy irányba. De ahhoz, hogy a világ tiszteljen bennünket, az kell, hogy mi is tiszteljük saját magunkat. Ezen a téren pedig bőven van még mondani valónk, vagy ahogyan József Attila fogalmazott, ez a mi munkánk, és ez nem is kevés. A városvezető hozzátette, félre kell tennünk az évszázadok történelmi kudarcaiból származó sértettségünket és korszakos megosztottságunkat. Az új világrend azokat az országokat hagyja életben, amelyek képesek nemzetállamok maradni, tiszteletben tartják a történelmüket, megőrzik identitásukat, de javaikkal okosan kereskednek, nyitottan a lehetőségekre. A köszöntő beszéd után a hagyományoknak megfelelően az ünnepszónoka szegte meg az új kenyeret, majd szőlő és bor mellett kínálták azt az ünnepség résztvevőinek. A folytatásban az országos musical és operett kurzus, valamint a Cseregő Néptánc Együttes műsorát láthatta a közönség, majd az ünnepség koszorúzással ért véget. Szent István bronzszobránál az önkormányzat nevében Campanári Talabér Márta polgármester, Katona Csaba alpolgármester, valamint helyi politikai szervezetek tisztelegtek az emlékműnél. Nemzeti ünnepünk rendezvény sorozata a készeléti lakótelepen kezdődött kedd délelőtt. A honfoglalás parkban Petneházi Beatrix, az Inotai részönkormányzat külsős tagja mondott ünnepi beszédet, majd szegte meg az új kenyeret. Városunkban az augusztus 20-ai megemlékezések az Inotai készenléti lakótelep honfoglalás parkjában kezdődtek kedd délelőtt. A rendezvény ünnepi szónoka Petneházi Beatrix beszédét Magyarország alaptörvényének bevezető gondolatával, a himnuszból ismert áldáskéréssel kezdte. Isten, áld meg a magyart! Tisztelt ünneplő közösség, kedves inotaiak! Nem csak Kölcsey Ferenc himnusza kezdődik így, hanem Magyarország 2011-ben elfogadott új alaptörvénye is. És így folytatódik. Mi, a magyar nemzet tagjai, büszkék vagyunk arra, hogy Szent István királyunk 1000 évvel ezelőtt szilárd alapokra helyezte a magyar államot, és hazánkat a keresztény Európa részévé tette. Büszkék vagyunk az országunk megmaradásáért, szabadságért és függetlenségért küzdő őseinkre. Ma arra az uralkodóra emlékezünk, aki a magyarság történelmére visszagondolva minden bizonnyal és kétséget kizáróan az egyik legnagyobb hatással volt. Mert valójában István és Koppány harcában nem csak az forgott kockán, hogy ki lesz az ország tényleges hatalommal felruházott vezetője, hanem az, hogy a keleti,
vagy a nyugati kultúrkör részévé válik-e hazánk. A magyarság Kárpát-medencében történő megmaradása volt a tét, hiszen akkor két nagy hatalma közé ékelődve irányt és jövőképet kellett választanunk. Önökben is felmerült már a kérdés, hogy az oly sokszor megtépázott, elnyomott, idegen hatalmak által is leigázott kis nemzetünk miképp tudott megmaradni, és miként volt képes arra, hogy ennyi esztendőn keresztül magyarként tudjon létezni a Kárpát-medencében. Milyen fundamentumokat rakott le Szent István király, amelyek a történelmi tragédiák idején is biztos alapjai voltak az országnak, a nemzetnek? Milyen alapok azok, amelyek mindmáig tartanak? István király uralkodása idején hazánk a nyugati kereszténység és az európai kultúrkör része lett. A Kárpát-medencében élő magyar törzsek szövetségéből létrehozta a keresztény magyar államot, megszervezte a keresztény egyházat, és az ő nevéhez fűződik a tudományosság magyarországi kezdete, és az ezer éves magyar törvénytár is az általa alkotott törvényekkel kezdődik. Hangsúlyozta, hogy történelmileg István tevékenységének dialektikája akár vitatható is, de nem kérdőjelezhető meg, hogy munkája nyomán került hazánk a nyugat-európai keresztény típusú államok sorába. A Szent Király előrelátó uralkodásának köszönhetően maradt fent napjainkig, Szent István örökségét megőrizni kötelességünk, és ezt csak összefogással tudjuk elérni, hangsúlyozta a szónok. István király politikai bölcsességére és ügyességére val, hogy bár szorosan együttműködött a császárral és a pápával is, mégsem került hűvéri alárendeltségbe egyik hatalommal szemben sem. Érezzük, hogy különleges nép vagyunk. Együtt, sok évszázad történéseivel, diadalokkal, bukásokkal, nemzetünk büszkeségeivel. Egyet viszont biztosan tudunk. Akkor vagyunk erősek, ha összefogunk, ha figyelünk egymásra, és nem hagyjuk, hogy éket verjenek közénk. Tisztelt ünneplő közösség! Augusztus 20-án az államalapításra és Szent Istvánra emlékezésen túl az új kenyér ünnepét is üljük. 2011-ben Magyarországon elindult egy kezdeményezés, az új kenyér ünnepéhez kapcsolódó program, amely kifejezi a magyar nemzet összetartozását az egész Kárpát-medencében. Minden év augusztusában a Kárpát-medence magyar lakta területeiről nemzeti összefogással búzát gyűjtenek a segítőkész adományozó gazdáktól. S a felajánlott búza egy részét liszt, másik részét kenyér formájában adják át, juttatják el a rászoruló gyerekeknek határon innen és túl. A Magyarok Kenyere program úgy gyűjt egybe minket, ahogy a kenyér tisztelete összefogja a magyarokat, kifejezve a világban élő magyarság egységét. Adja a jó Isten, hogy áldás legyen a szántóvető ember munkáján, hogy egy gyönyörű Kárpát-medence valamennyi asztalára jusson bőséges, tápláló kenyér. A megemlékezés ünnepélyesebbé tételét szolgálta Radnóti Miklós Nem tudhatom című verse Dragán Evelin tolmácsolásában és Horváth Johanna éneke. Nem tudhatom, hogy más neke tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt a lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyermekkorom világa. Belőle nőttem én is, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem, testem is majd a földbe süpped el. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csetszopók, akikben megnő az értelem, világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újból a béke újja, s folytott szavukra majdan friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat boríts ránk, virrasztó éjfelleg.
Sénás abból vizet ittam, sénás abból vizet ittam. Szeretem tőle búcsúztam, szeretem tőle búcsúztam. S úgy elbúcsúztam szegénytől, s úgy elbúcsúztam szegénytől. Mint az elmúlt esztendőtől, mint az elmúlt esztendőtől. Az Inotai részönkormányzat külsős tagja által megszegett kenyérrel, szőlővel és borral kínált hallgatóságot a várpalotai római katolikus templomba várták, ahol Fodor Balázs plébános ünnepi szentmise keretében szentelte meg az új kenyeret. Július közepén rendezték meg az ausztriai Rognerbad Blumau-ban a tripla Ironman versenyt. Az Ironman a triatlon csúcsa, úszás, kerékpározás és futás. A megmérettetésre Várpalotáról Kóti László nevezett be. A háromszoros vasember táv 11.400 méter úszásból, 540 km kerékpározásból és 126,6 km futásból állt, melyet 59 óra 45 perc alatt teljesített az Öcsi cukrászda üzletvezetője. Kóti László életének gyermekkora óta szerves része a sport, mellyel komolyabban 1992-ben kezdett el foglalkozni amatőr szinten. Az évek múltával a testmozgás iránti szenvedélye is nőtt. Ekkor hallott először az Ironman sportágról. A hangzatos elnevezésű csúcs triatlonban úszni, kerékpározni és futni kell a megmérettetésre vállalkozóknak. Az Ironman-en 3,8 km kell úszni, 180 km biciklizni, és utána egy maratont lefutni, az 42,193 ezred kilométert futni. Akkor nekem az, azt mondom, hogy csodaszámba ment. Amikor én futottam napi 6 kilométert, azt hittem, hogy az egy óriási teljesítmény, az is, a mai napig vallom. Mindig az előttünk lévő feladat a legnagyobb kihívás. De nem tudtam elképzelni, hogy úgy, hogy egész nap sportoltam már, úsztam, bicikliztem, és akkor a végén lefutok még, ha jól számolom, körülbelül 105 kört a pályán. És a lényeg, hogy erre szépen fokozatosan felkészítettem magam, és eljött az alap, amikor képes voltam rá is, és megcsináltam. Hát onnantól aztán elindult a történet, megfertőzött. Én szoktam mondani, minden tud az embernek függőséget okozni, hát nekem hála Isten a sport okozott függőséget. Belekóstoltam, megízleltem, és tényleg a rabjává váltam, és onnantól próbáltam halmozni az élvezeteket. És egy idő után azt vettem észre, hogy nem elég, és növelni kell a dózist, és egyre magasabbra raktam a mércét. Hogy összesen hány versenyen van túl, Várpalota ismert cukrászdájának üzletvezetője nem tudja hajszál pontosan, ám a triatlon csúcsát jelentő Ironman célba érkezéseket számon tartja. Eszerint a tavalyi dupla és az idei Rognerbad Blumau-ban rendezett tripla Ironman teljesítésével eddig 19-szeres Ironmannek valhatja magát. Noha a szép eredmények büszkeséggel töltik el, Kóti László mindig visszafogottan beszél róla. A triatlonnak a csúcsa, mint mondottam, az Ironman. Ha az fölött teljesít valaki ebbe a sportágba, akkor az már az ultra kategóriába tartozik. Tehát mint például a futásnál, a maraton fölötti távok már ultra távnak számítanak. És ugye tavaly megcsináltam a duplát, az se egyszerű, de hát mint mondottam, ez egy kicsit olyan, mint amikor a medve belekóstol a jóba, akkor onnantól nem akar nagyon mézet rágcsálni. És idén akkor beneveztem a triplára. Ez július közepén volt megrendezve Ausztriában, és ott 3008-nak, tehát mindennek a háromszorosát kellett teljesíteni. 11.400 méter kellett úsznom, 540 km kellett bicikliznem, és a végén három maraton kellett
teljesíteni futva, az a 126,6 kilométert. 60 óra volt a szintidő, melyet Kóti László 59 óra 45 perc alatt teljesített. Azt mondja, a kihívás alatt az alvás hiány volt, ami a legkomolyabb megterhelést jelentette a szervezetének. A tripla Ironman nehézségét az is mutatja, hogy egy normál versenyen akár ezren is indulnak, míg a megmérettetés nemzetközi tripla triatlon változatában csupán 18 sportember merte vállalni az embert próbáló csúcs triatlont, ahol mindenki győztes, aki célba ír. Én nagyon nagy alvó vagyok, én ha tehetem gyerekkorom óta, többek között a sportnak köszönhetően, mert edzés előtt mindig lefeküdtem egyet pihenni. Én napjában kétszer alszok, és azért, hogy itt 60 órát fent legyél talpon, köszönöm, az azért, tehát megértettem azt, hogy ezzel tényleg régen vallattak. Ezzel embereket vallatni lehetett. Ott az óriási teher volt az emberem, az óriási teher volt. Tehát olyan szinten jelentkeztek már tünetei az alvás hiánynak, hogy már fizikai tünetei voltak. És ha kicsit ilyen nyersen fogalmazhatok, hát életemben nem kellett ennyire nagy áldozatot hozni ahhoz, hogy célba érjek. Kóti László szerint egy ilyen verseny legfontosabb része mindig az odáig vezető út. Nagyon-nagyon-nagyon jó érzés. Amikor elindulsz, felszabadul benned valami, amit hosszú-hosszú időn keresztül pakoltál magadba, és örülsz, hogy csinálhatod. Az úszásnak körülbelül úgy kell elmennie, mint egy bemelegítés. Ráülsz a biciklire, tudod, hogy közel 30 órát fogsz tekerni, ott az a legfontosabb, hogy a fizikai felkészültségen túl fejben nagyon-nagyon-nagyon ott legyél, nagyon erősnek kell lenni. Egész 3 napon keresztül uralnod kell a testedet, de ami még fontosabb, a gondolataidat. Az ördög mindig próbál a hatalmába keríteni, és ott ül a váladon, és próbál duruzsolni a fülebe, nem szabad meghallani. Tehát egyfolytában kézben kell tartanod az irányítást, a tested és az elméd fölött. És hála Isten, ez nekem jól megy. Valószínűleg többek között annak köszönhetően, mert alapból boldog ember vagyok, ezért mindig a pozitív gondolatok jutnak az eszembe, és azok úgymond szépen irányba tartanak. A verseny felkészülése alatt ha szerintem fogalmazhatok, én ott válok azzá, aki lenni szeretnék. Mert ott azért az ember egyedül van, senki nem látja úgymond az áldozatát, és a hétköznapi életben ez a legjobbat hozza ki az emberből. Én úgy veszem észre, hogy ebben a mai én központú világban a sport segít abba, hogy egy kicsit önzetlenné váljunk. Tehát ott, amit kapunk, az ad annyit, hogy elég, és nincsen többre másra, idézőjelben nincsen többre másra szükség, ezért nem vágyunk arra, amire tulajdonképpen nincs is szükségünk, vagy esetleg a máséra. Úgyhogy sokat tényleg a versenyről beszélünk, meg a célba érkezésről, de az igazán lényeges dolog a felkészülés alatt történik az emberrel. Mert ha ott meghoz az ember azt az áldozatot, amit megkíván a célba érkezés, akkor nagy baj nem történhet. Se a sportban, a verseny alatt, se a magánéletben. Ahhoz, hogy én felkészüljek egy ilyen versenyre, főleg egy ultra távon, iszonyatos időt igényel. Tehát reggel felkelek, és este befejezem az edzést. Vannak olyan edzések, hogy aznap be se fejezem, hanem átcsúszok a másik napra. Ez nem menne, és libabőrös vagyok, mert én már tudom, mit szeretnék mondani, és kikre gondolok, egy csapat nélkül.
egy csapat nélkül, akik önzetlenül oly módon, ami számomra mindig felér egy csodával, támogatnak. Akár az üzlettársam, akár a kollégáim, akár az édesanyám, akár a testvéreim, a családaim, nem beszélve a barátaimról, akik reggeltől estig, akár egy napról van szó, de ha három napról, akkor három napig ott állnak a pálya szélén, és önzetlenül támogatnak engem. És mondhatom azt, hogy mások dolgoznak helyettem, amit sok esetben szégyellek, és majd igyekszek meghálálni nekik a jövőbe. Meg az az áldozat, amit ott hoznak nekem a pálya szélén, hogy odaállnak esőben, szélben, hidegben, melegben, és reggeltől estig, több napon keresztül támogatnak. Valószínű, hogy engem ez segít felkészülni, hogy ő belőlük merítkezek, és ő rájuk gondolhatok. És azt a napot, vagy azokat a napokat, amikor az ember azért megjárja a poklok poklát, ők teszik számomra sokkal-sokkal elviselhetőbb és könnyebbé. Valahol az ember, amikor elkezdi, maga miatt csinálja. De én egy kicsit arra már büszke vagyok, hogy talán én ezt már jobban, szívesebben jobban csinálom ő miattuk. Mert nagyon jó, amit kapok tőlük, úgy érzem nekik is jó, amit ebből kivesznek és adhatok, de százszónak is egy a vége. Maga az én sikerem és a teljesítményem az többek között elsősorban nekik köszönhető. Nekem egyszerű, mert megvan a feladat, és csinálnom kell. Természetesen nekem is áldozatot kell hozni, de én valamilyen szinten magam miatt. Ők viszont miattam hoznak áldozatot, tehát nekem sokkal nagyobb dolog, számomra sokkal-sokkal értékelendőbb és nagyobb dolog az, amit ők csinálnak, mint amit én csinálok, mert ők másért hoznak áldozatot. Úgyhogy míg élek, édesanyám, édesapám, keresztanyám, testvéreim, kollégáim, üzlettársam, barátaim, míg élek, nem fogom nekik tudni meghálálni ezt az egészet, ezt az életet, amit élhetek nekik köszönhetően. Kóti László néhány hete egy Nagyatádon rendezett országos Ironman bajnokságot is szép eredménnyel teljesített. Azt mondja, legyen szó akár félmaratonról vagy triatlon versenyről, minden esetben kellő alázatot, tiszteletet és nagy felkészülést igényel egy-egy ilyen kihívás teljesítése. Nemrégiben tartották a Magyar Honvédség Bakony Harckiképző Központ által koordinált katonai túlélési technikák elnevezésű honvédelmi tábor nyílt napját. A résztvevő gyerekek látványos bemutatóval várták szüleiket a Bakony-kúti lőtéren. A záró mozzanat során a fiatalok számot adtak tudásukról és rátermettségükről. Egyre népszerűbbek a Magyar Honvédség tematikus honvédelmi táborai. Idén többek között vitorlás, búvár, harcos és túlélő táborba várták a 12-18 éves korú fiatalokat. A tábor fő célja, hogy a nyári szünetben a gyerekek játékos formában ismerkedjenek meg a katonai léttel, megszerzett élményei kapcsán pedig bepillanthassanak a katonák, és ezáltal a Magyar Honvédség életébe. Az extrém túlélő tábor keretében a fiatalok elméleti és gyakorlati ismeretekkel is gazdagodtak, de a terepen is próbára tehették teherbírásukat és állóképességüket. Alapvetően ugye ez a katonai túlélési technikákról szólt ez a tábor, tehát a tábor első napjaiban a fő hangsúlyt azokra az ismeretekre helyeztük, amiket hasznosítani tudnak a gyerekek szabadban. Itt volt tűzgyújtás foglalkozás, volt különböző csomókötés elkészítése, menedéképítés, tájékozódás, illetve csapdakészítés. Az ötnapos turnusban résztvevő 40 gyermek megismerkedhetett többek között a haditechnikával, a Magyar Honvédségnél rendszeresített fegyverekkel, járművekkel, de részt vettek járőrfeladatokban, légpuskalövészeten, airsoft, valamint paintball játékokon is. Erről is számot adtak többek között a szimulációs bemutatón a fiatalok. Ez a 14 éves dombóvári lány először volt honvédelmi táborban. Az 5 nap során a paintball tetszett meg neki a legjobban. Szerettem volna próbálni, és hogy miért ne? Értem el, és megtetszett igazából ez, tehát hogy eljövök.
Voltam hagyományőrző, túlélő, harcos, sport. Jövőre meg majd akarok menni repülős, meg hogyha lehet, akkor majd a ilyen hajókázásos. A fiatalok között akadt olyan is, aki már több honvédelmi táborban is volt. Ez a szegedi fiú idén 5-ször vett részt a Magyar Honvédség által szervezett táborokban. Balázsnak fontos volt, hogy tapasztalatokat gyűjthessen és megismerhesse az alakulatokat, hiszen a jövőben katonai pályára készül. Én katonai pályára szeretnék majd menni, és gondoltam, hogy úgy a laktanyákkal, meg úgy minden egyes résszel meg kéne ismerkedni. És akkor jött ez az ötlet apukámnak, hogy akkor jöjjünk el egy, és hát menjek el egy jó pár táborba, és akkor úgy megismerem a helyeket. A tematikus honvédelmi táborok nem titkolt célja az is, hogy felhívják a figyelmet a pályaválasztás előtt állóknak az életpálya modellel biztosított katonai hivatás lehetőségeire. A Presszót látták, most a Quantum tudományos magazin következik. Köszönöm, hogy velünk tartottak, további kellemes estét, viszontlátásra!